rendszeresen végzem a szorúkon. Hogy? Meg férfi embereken is akár. Jóban járja sínnyelnek, ének csendül, puszkát vettek, aminek nincs szerencséje, elvész háza, földjevét, fordulának, jó barátja, nyerhet tőlük, egyre másra, könnyen jön pénz, könnyen elmegy, hivatalét, ünnepelhet. Én, aki a jóbort szereti! De még inkább, aki fizeti! Álljon itt a szerző előhangja, melyik megérdemli a figyelmet. A nők. Annak okáért pedig, hogy jóvá tegyem a sorsnak hibáját, melyik ott mindig ugaramódban segítségét, csak éljek az erő, mint a nőket hölgyeknél látjuk. Az a szándékom, hogy szerelmes asszonyoknak segítségül és menedékül elmondjak néhány mesét, vagy történetet, vagy példázatot. Mindegy, minek nevezzük, hagyja Isten, hogy jól mulassanak. Játék! Én vagyok Rinaldo! És annak utána, komaságének komaságomat, az asszony kénynek egyre megadta magát neki. Történt pedig, hogy Rinaldo testvér egyik napon általában Koma asszonyához, és egy évben múlatták magukat, egyszer csak megjelent a szobában a férj! Jézusom! Az azért nem vagyok ilyen jó! Atya úristen! Az én vagyok! Férj uram! Gondolja nem, meg kell húzni a Koma uramnak belőle a kilisztát! Azon nem újjék ki! Megvan egy bennem! De hogy is van, most húztam ki. De értem, megmondanak ezek a csúszómászók! Csak az a mozgás. Milyen mozgás? Hát ez! Mi ez? Tudod, mikor este az asszonyon vagyok? Nem? De! Ahhoz volt hasonlatos. Hasonlatos, de nem az. Hajtani kell az asszony beleit, hogy kijöjjenek a férjek, és ez hasonlatos, mert nagyon hasonlatos. Tudod, ezt tudom már. De én megtanultam, és azóta rendszeresen végzem asszonyokon. Hogy? Meg férfi embereken is, ha kell. Lehet is sokra térjen vissza este Gabriel. Akkor én most mindjárt elmegyek. Nézd! Izgalmam már ekkora. Benned is még formás. Akkor este visszatér hozzám, Gábriel. Átmeheted. Minek utána barát az időt elérkezetnek vélte, elment az asszonynak házához, belépvén a magába hozott kacatokkal úgy, ahogy angyalnál átisztotta magát. Fölment az ajeletre, belépett az asszonynak ágyas házába, és mikor megpillantotta eme vakító fehérséget, letérdelt előtte, az angyal pedig megállott. Nézőim! Legyen ez példa arra, hogyan végződik ama szerelem, mely közben házasság köttetik úgy, hogy az érzés mellyel köttetik, kívánni valót hagy maga után!